Üdvözlöm! Dr. Kovács Sebastián vagyok, a Balance Dental Fogászati Központ vezető fogorvosa. Ezt a videót azért látja, mert cégünkben nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy a hozzánk forduló emberek értsék azt, hogy az adott állapotuk miből is ered, hogyan alakult ki, és ennek megfelelően hogyan fogjuk tudni megszüntetni az okokat, és nem csak a tüneteket. Az emberi testről már bizonyára mindenki tanult iskolában a biológia órán. Ott megtanultuk azt, hogy a test áll csontokból, izmokból, porcokból és így tovább. Ami viszont kimaradt, az az, hogy van egy másik rész, amely egy teljesen új szemléletmódot is magában foglal, amivel rátekinthetünk a különböző testi fájdalmakra, betegségekre egy komplett új nézőpontból, hogy végre ne a tünetekkel, hanem az okokkal foglalkozzunk. Ezt mi úgy szoktuk nevezni, hogy az emberi test mérlegei. De először is nézzük azt, hogy mi is egy mérleg. Mérleg alatt a klasszikus kétkarú mérleget értjük, amelynek volt középen egy forgáspontja, és e körül tudott billenni jobbra és balra. A mérlegnek két oldalt volt kettő serpenyője, amiben súlyokat tettek, és hogyha azonos volt a súly, akkor egyensúlyban volt, ha különböző súlyok voltak, akkor pedig kibillent egyensúlyából. De nézzük meg azt, hogy hol találunk az emberi testben ilyen mérlegeket. Ha fölrajzolunk vázlatosan egy ilyen kis fejjel lefelé néző háromszöget, és az aljára berajzolunk egy forgáspontot, ami körül ez tud jobbra-balra billenni, majd ezt kicsit kiegészítjük, megkaphatjuk az emberi testnek az első mérlegét, amely lényegében a koponyánk, és amelynek a forgáspontja a nyakunknál van. Az életben láthatjuk ezt olyankor, amikor valakinek nyugalmi testhelyzetben a fejtartása például felte, az egyik irányba kicsit így tartja normálisan a fejét, vagy esetleg egy előreesett görnyed fejtartása van. Ezek mind-mind ennek a megnyilvánulásai lehetnek, hogy ez a mérleg nincs már egyensúlyban. A következő mérleg, a második mérleg a felső testünk. Ha megnézzük ezt, láthatjuk azt, hogy a mérlegnek a forgáspontja jelen esetben a derekunknál van, általában ott, ahol az embereknek a dereka is a legtöbbször fájni szokott, természetesen itt a gerincünknél. E körül billenhet ez a mérleg jobbra és balra, és ennek már megvan a két serpenyője a két karunk formájában, amivel tudjuk a súlyokat mérni, mondhatni. Hogyha ez a mérleg kibillen egyensúlyából, akkor ezt úgy tudjuk látni az életben, hogy valaki kicsit ferdén tartja a vállait, az egyik válla magasabban van, mint a másik, esetleg oldalirányból az látszik, hogy picit el van csavarodva az egész felső teste, de gyakorlatilag gerincferdüléseknél is láthatunk ilyet, illetve ha valakinek szintén rossz görnyed testtartása van, ugyanez figyelhető meg. A harmadik mérleg az pedig a csípőnk, illetve a medencecsontunk, amelynek a forgáspontja ugyanott található, ahol a másodiké volt, tehát lényegében itt a derekuknál alul. E körül tud a csípőnk jobbra-balra billenni, és ennek is megvan a két serpenyője vagy karja lényegében a lábaink formájában. Ezt a mérleget láthatjuk kibillenni az egyensúlyából, amikor valakinek például az egyik lába hosszabb, mint a másik, annak következtében, hogy a csípője el van kicsit tolódva, el van mozdulva. Ez viszont hosszú távon ahhoz is vezet, hogy az egyik lábát többet használja, jobban azt terheli, és ezáltal jobban is kopnak ott az izületek, ami hosszú távon problémákhoz vezethet. A negyedik mérleget az emberi testben valamivel már nehezebb lesz felfedezni. Ahhoz, hogy ezt meglássa, hoztam önnek egy panoráma röntgen felvételt, amely a fogászatban egy elég széles körben használatos röntgen módszer. Ennek során egy gép körbe megy a feje körül, és lényegében ezáltal készít a háromdimenziós csontunkból, koponyánkból és fogazatunkból egy kettődimenziós, tehát síkbeli kilapított képet. Ha vetünk egy pillantást erre a röntgen felvételre, akkor láthatjuk az állkapocsnak a különböző részeit. Egyrészt a végén egy kis gombóc található, amit fejecsnek nevezünk, onnan kapta a nevét, hogy olyan, mint egy apró kis fej. Onnantól lefele húzódik az állkapocsnak egy része, utána pedig keresztbe át itt körbe, majd onnan ismét föl, ahol megint csak egy ilyen kis gombóc formával végződik ez a csont. Ha középre berajzolunk egy forgáspontot, lényegében egy fejjel lefele fordított mérleget kaphatunk, illetve ezt fedezhetjük itt fel. Hogyan is látjuk ezt a gyakorlatban? Például gyerekeknél az első fogak, amelyek kinőnek, középen a metsző fogak, és lényegében ilyenkor jön létre egy forgáspont ebben a mérlegben. Később viszont, ahogy nőnek a fogaink, és elkezdünk összezárni, tehát összezáródik a felső és az alsó fogsor egymással, hasonlóan egy fogaskerékhez,
úgy már a fogaink fogják meghatározni azt, hogy ez a mérleg egyensúlyban van-e, vagy nem. Hogyha szép rendezett és normális fogsorunk van, akkor jó eséllyel az történik, hogy normálisan záródik össze az egész állkapocs, illetve fogsor, és ezáltal ez a mérleg egyensúlyban lesz. Hogyha viszont valakinek nem jó a fogazatának az állapota, esetleg különböző fogtöméseket kapott, fogpótlásokat, foghúzásokat, akkor nagyobb esély van arra, hogy ez a mérleg elbillen az egyensúlyából. Képzeljük itt például el ezen a röntgen felvételen, hogy kihúznak fogakat az egyik oldalon, ez a mérleg el fog onnantól kezdve billenni. A gyakorlatban viszont azt is meg kell itt jegyeznem, hogy elég sok páciens van, akinél nem áll fenn semmilyen külsőre felfedezhető elváltozás, probléma a fogakkal, van, akinek soha egyáltalán semmilyen fogászati beavatkozással sem volt, mégis ez a mérleg elbillent az egyensúlyából. Amit itt meg akartam mutatni az, hogy hol is található ez a negyedik elrejtett kis mérleg. Hogyha tovább megyünk, akkor még találunk almérlegeket, vagy kismérlegeket. Ezek lényegében, ha megnézzük ezt az ábrát, akkor valójában a csigolyáink felelnek meg, amelyek mind-mind apró kis mérlegként működnek, és ezek is kibillenthetnek az egyensúlyukból, ilyenkor például egy gerincferdülésként nyilvánulhat meg ez az egész történet. Ami nagyon fontos ebből az egészből, hogy ezek a mérlegek össze vannak kötve az izomzatunk által. Az izomzat egyfajta hálózatot képez. Egy pókhálóhoz tudnám hasonlítani, ahol ha az egyik szállat, az egyik részét meghúzzuk, az az egészre egy hatást fog generálni. A gyakorlatban ez azt fogja nekünk jelenteni, hogyha az egyik mérleg, például az állkapocs el van billenve az egyensúlyi helyzetéből, akkor ez ahhoz vezethet, hogy az izomzatunk el fog kissé csúszni, a mérlegek, a többi mérleg is egyfajta láncreakcióként el fogja veszteni az egyensúlyi állapotát. Innentől kezdve pedig felemás lesz, féloldalas lesz a testünknek a terhelése. És hogyan is jön ez ahhoz, hogy hogyan alakulnak ki a különböző testi fájdalmak? A fájdalmat, mint szót, először is fontos megértenünk. A fájdalom lényegében a testünkbe egy beépített vészjelző rendszer, ami figyelmeztet minket arra, hogy valahol egy túlterhelés áll fenn. És tennünk kell valamit annak érdekében, hogy megszüntessük ezt a túlterhelést. Ha nem lenne fájdalom, akkor lényegében sokkal könnyebben és sokkal súlyosabban megsérülhetnénk. Jelen esetben a fájdalom azt a célt szolgálja, hogy figyelmeztesse minket arra, hogy túlterhelés áll fenn, és hogyan alakul ki ilyenkor a túlterhelés, úgy, hogy ez az egész mérlegrendszer itt elbillent. Függetlenül attól mondom ezt, hogy lehet, hogy önnek csak az állkapcsában van probléma, lehet, hogy csak egy fejfájás, ami a panasza, de mondjuk már elég súlyos ahhoz, hogy orvosi segítséget keressen fel vele, de lehet, hogy testszerte érzi már a hatásait ennek az egész elferdülésnek, elbillenésnek.